Nagy szeretettel és különleges meleg szívvel üdvözlök mindenkit a jubileumi, vagyis a 10. elfogadás napján, amelyet ez alkalommal is a Flesh Károly Kulturális Központban tartottak meg. A vendégeket Nagy István parlamenti államtitkár köszöntötte. Kint van néhány emberen, hogy miben segíthetek. A legfontosabb kérdése a magyar társadalomnak ma pontosan ez, hogy tegyük fel minél többet, több helyen, többször. Miben segíthetek? A programok az iskolásoknak segítenek megérteni a sérüléssel élők nehézségeit, például a mozgáskorlátozottak közlekedését. Szlalomozni kellett tolószékbe, és nagyon nehéz volt, utána meg labdát kellett vezetni benne, az meg még nehezebb volt, és kidörzseli a kezedet a kerék, meg hát nehéz. A vakok és gyengénlátóknak az öltözködés is nehézséget jelent, ezt is megtapasztalhatták a diákok. Igazi hősök szerintem, mert igazából nekem már ez is nagy gondot jelentene, hogy hogy gomboljam be az ingem vagy a pulóverem. A benti programok mellett az udvaron is érdekes bemutatók várták a résztvevőket, az ember leghűségesebb, a vakok és gyengénlátóknak pedig elengedhetetlen társaikkal, vakvezető kutyákkal találkozhattak a fiatalok. Jó, tovább belőle, lassan. Balra. Az elmúlt 10 év visszajelzései azt mutatják, hogy nagy szerepe van az elfogadás napjának a figyelem felhívásban. Én magam is rosszul fogalmaztam azt, amit ma már nem így mondanék, tehát ami már bántó, vannak olyan megjegyzések, kifejezések, amiket már nem használunk, és ezekre olyan jó rájönni, hogy most már olyan természetes, de az iskolában is ezt tapasztalom, hogy az évek során már egyre kevésbé használjuk az oda nem illő szavakat, már tudjuk kezelni a dolgot. Az elfogadás napjának a legfőbb üzenete, hogy sem sajnálni, sem pedig lenézni nem szabad a fogyatékkal élőket. És nekünk egészséges embereknek segíteni kell őket, hogy beilleszkedhessenek a társadalomba. A fogyatékkal élőknek nem csak a közlekedés vagy az öltözködés okozhat gondot, olykor a kirekesztéssel is meg kell küzdeniük. Rosszul esik nekem. Ők azt hiszik, hogy nekem nincsenek érzéseim, de vannak bizony. Mint például más gyengélátónak, például itt van az anyukám, őnek is vannak érzései.